most a munkaváltáshoz szeretné segítséget nyújtani, illetve megmutatni, hogy a tarókártya hogyan is tud ebben segíteni. Ugye a munkában nagyon sokféle témát lehet körbejárni, de én most kifejezetten a változást szeretném megnézni. Nagyon sokszor, amikor változtatni szeretnénk, nem biztos, hogy ennek itt van az ideje. Na de honnan fogod tudni, hogy eljött-e az ideje? Na ezt fogjuk most megnézni a kártyával. Egy-egy lapot fogok húzni, ami megmutatja, hogy mit kell most tenned, és ez fogja megmutatni, hogy időszerű-e most váltanod. Szeretném, ha gondolnál az 1-es, 2-es vagy a 3-as számra. És ha megvan, akkor én szépen kihúzom sorba a 3 lapot, és az 1-es lesz, ugye, aki 1-est választott, a 2-es a 2-es, a 3-as a 3-asé. Na nézzük akkor, aki az 1-es lapot választotta. Ez a kardaprót lapja. Talán ugye ismeretlen lehet ez a csomag a számodra, ez az ajtós taró. Taró 78 Dors az eredeti neve. Picit más képi világa van, mint a hagyományosnak, de ugyanaz a felépítés. Hát mit látunk a képen? Azt látjuk, hogy ez a fiú becsöngetett ez a férfihoz, de nem mer oda menni hozzá, tehát nagyon fél. Tehát ugye azt mutatja, hogy a munkában a változás gondolata már elindult benned, hiszen ez a gondolatok területéről szól, és már ki is néztél olyan helyet, ami megfelelő lehet a számodra, tehát úgymond te is becsöngettél már más lehetőségek felé, de még nagyon sok aggodalom van benned, hogy hogyan fogod ezt megvalósítani, mit fog hozni a jövő. Tehát igazából azt mutatja ez a lap, hogy nagyon nyitott vagy új munkára, és hogy jönnek is a lehetőségek, tehát mindenképpen érdemes megfontolnod, hogy előre lépsz. Természetesen, mivel ez még nem a cselekvés lapja, hanem a gondolatok területe, ezért nagyon fontos, hogy egyelőre gondolatban mérd le, hogy mi mindenhez lenne kedved, hova szeretnél igazából váltani, és utána gondold végig, hogy milyen lehetőségek vannak, tehát végez egy kicsi kutatást, de most még ne cselekedj. Na nézzük, aki a 2-es lapot választotta. Ez a bot királynő lapja, mint látod, ugye nagyon elégedett ez a hölgy, és hát a testtartásából látszik, hogy nagyon magabiztos, határozott személyiség. Hát mit jelent a bot királynő a munkaváltásnál? Azt mutatja, hogy benned is megvan ez a határozottság, és pontosan tudod, hogy mit akarsz, és ezt el is tudod érni. Sőt, ugye itt a kezében a gyümölcsök mutatják, hogy ő eredményes is egyébként, tehát bátran előre léphetsz, és változtathatsz, hiszen eljött az ideje is, tele vagy tűzzel, lelkesedéssel, hiszen a botok lapja a tűz elemhez tartozik, és mindenképpen a tetterőre utal, tehát bátran előre léphetsz, mert tudod, hogy mit akarsz, és el is tudod érni, úgyhogy hajrá! Nézzük, aki a 3. lapot választotta. Ez az érme 6-os lapja, és a képen láthatod, hogy ajándék érkezett a család számára. Mit mutat ez neked az anyagi területen, a változásban, a munkaváltásban? Az, hogy valamilyen külső lehetőség, egy ajándék lehetőség bukkan fel az életedbe, tehát valaki felkínál neked lehetőséget a változtatásra, és méghozzá olyan irányba, amire nagyon-nagyon vágysz. Ez egyébként mindenképpen hozhat számodra anyagi javulást is, tehát anyagi gyarapodást, akár egy külön jutalmat is kaphatsz, de mindenképpen a befektetett munkád most meg fogja hozni az eredményt. Tehát amit tenned kell, hogy ahogy a képen is láthatod, kinyitják az ajtót, és megnézik, mit kaptak. Tehát te is nyisd ki a szíved kapuját, az elmédet arra, hogy most valami nagyon csodálatos dolog fog történni, és várd is ezt el, és meg is fog jönni. Mást nem kell tenned. Ha tetszett a videó, akkor kérlek, hozd meg másokkal, illetve iratkozz fel a csatornára. Megtalálsz még a Facebookon és az Instagramon is Tarósuttogó néven. Szia!